hogy áld meg ezt a mostani ifjúsági alkalmat, és légy velünk, és taníts minket Jézus Krisztus nevéért. Ámen. Amen. If I remember well, we talked about pain last time, right? Ha jól emlékszem, akkor a fájdalomról volt szó legutoljára. And it seems like a good idea, És úgy tűnik, ez egy jó ötlet, to create a world without pain. hogy egy olyan világot teremtsünk, amiben nincsen fájdalom. Can you imagine a world without pain? El tudtok képzelni egy ilyen világot, amiben nincs fájdalom? Would it be a good world? Jó világ lenne, ahol nincsen fájdalom? We would never hurt. Soha semmi nem fájna. We could put a hand into the fire Bele tudnánk rakni a kezünket a tűzbe, and it would completely burn és teljesen megégne, and we would feel no pain. és semmi fájdalmat nem éreznénk. That would be something. Az nem lenne semmi, mi? How would that end? Mi lenne ennek a vége? Everybody would die. Exactly. Pontosan. And yet, there are still people who think in these terms that pain is bad and pleasure is good. És mégis vannak emberek, akik úgy gondolkodnak, hogy a fájdalom az rossz, és az öröm vagy az élvezet az jó. Whatever is painful, whatever hurts us, either physically or emotionally, is bad, even wicked. And whatever brings us pleasure is good and desirable. Minden, ami fájdalmat okoz, az rossz, és minden, ami jót okoz, az pedig kívánatos. There was this Greek philosopher, and many people think that the Greek philosophers were the brightest. Volt egy görög filozófus, és sokan azt gondolják, hogy a görög filozófusok voltak a legokosabbak. And even now when you read like more modern books on ethics, which basically tells us what is morally good and bad. Amikor könyveket olvasunk az etikáról, ami azt tanítja nekünk, hogy mi morálisan a jó és rossz. It's still based on the idea that how do you say it in English? Epicurus? Epicurean. Epicure. No, but what was his name? Epicure or Epicurus? Epicurus. He said that Epikurosz ezt mondta, pleasure is the first and kindred good. azt mondja, hogy az élvezet az első, és what's kindred? Kindred. És a leghasonlóbb a jóhoz. And pain is its evil counterpart. És a fájdalom pedig annak gonosz ellentetje. But, even our brief discussion at the beginning of this meeting proved him wrong. De még ennek a mostani ifjúsági alkalomnak az eleje is őt megcáfolja. Because pain is actually really important for human development. Mert a fájdalom nagyon fontos része az emberi fejlődésnek. This is how we learn the borders that we shouldn't cross. Így tanuljuk meg, hogy mik azok a határok, amiket nem szabad átlépnünk. Maybe one day you will have your own little babies, and this is exactly how they will learn. Talán egy napon nektek is meg lesznek a kis saját babáitok, és akkor ti így fogtok majd tanulni. Így fognak ők is tanulni. You tell them don't touch the stove. Azt mondod nekik, hogy ne fogják meg a forró sütőt, And they never listen. és soha nem hallgatnak. The more often you repeat yourself, don't touch the stove, the more they are tempted to actually do it. Minél többet mondjátok nekik, hogy ne érintsék meg a sütőt, annál inkább lesz bennük kísértés, hogy And megtegyék. one day they will touch the stove. És egy napon majd megérintik azt. And they will learn. És akkor tanulni fognak. For some time at least. Legalábbis egy időre. This is how we learn. Így tanulunk. We could even say that this is why God included pain in the creation order, so that we can learn, the limits, the borders that we shouldn't cross. Ezért mondják azt, hogy ezért van fájdalom a teremtett világban, hogy megértsük azokat a határokat, amiket nem szabad átlépnünk. There is actually a psychological, something like this, disorder. There are people who cannot feel pain, or they feel only very little pain. Van egy ilyen pszichiátriai fogalom is azokra az emberekre, akik nem képesek fájdalmat érezni, vagy csak nagyon keveset.
And these people actually do live much shorter than other people. És ezek az emberek valóban rövidebb ideig élnek, mint a többiek. Because they often get into situations that are basically harmful or even life-threatening for them. Mert olyan helyzetekbe kerülnek, amelyek ártalmasak vagy életveszélyesek. Well, okay, we could speculate and say, God, you didn't think it well enough. Talán spekulálhatunk, és azt mondjuk, hogy Isten, te ezt nem gondoltad át jól. So let's remove pain and let us make human bodies indestructible. Hogy távolítsuk el a fájdalmat, és tegyük az emberi testet elpusztíthatatlanná. So that we can actually put a hand into the fire and it wouldn't hurt us and our skin wouldn't burn. Hogy bele tudjuk rakni a kezünket a tűzbe, és ne pusztítsa el a kezünket, ne égessen meg. Would it make our life better? Jobb lenne ezáltal az életünk? Well, maybe yes, maybe not. Talán But how igen, about talán nem. how about emotional pain? És mi van az érzelmi fájdalommal? Because the bodies, as important as they are, eventually we will get new, better bodies. Mert a testeink, amilyenek, amennyire jó vagy amennyire nem, előbb-utóbb halhatatlan testet kap. But how about emotional pain? Because usually the emotional pain is the one that hurts us even more than physical pain. Mert az érzelmi fájdalom talán az, ami még jobban tud fájni, mint a fizikai fájdalom. Wouldn't it be better if we never felt any emotional pain, Jó like lenne, hogyha soha nem grief or éreznénk sorrow? érzelmi fájdalmat, mint például a gyászt vagy a szomorúságot? What would that mean? Mit jelentene ez? There is this American science fiction writer, Van egy amerikai science fiction író, Philip K. Dick. Philip K. Dick. He was one of Jim Jordan's favorite science fiction writers. Ő volt Jim Jordannek az egyik kedvenc szerzője, science fiction szerzője. He's weird, he's strange, he wrote a lot of his books and short stories under the influence of LSD. Különc, furcsa ember, és nagyon sok történetet az LSD hatása alatt írt, Which I don't recommend. amit nem javaslok. But he wrote a short story, it's titled Flow My Tears, the Policeman Said. És az a címe, hogy, Flow My Tears, the Policeman Said. hogy könnyezz, mondta a rendőr. And well, if Folyjon a könnyed, mondta a rendőr. one of the persons in the story reflects on grief after a death of somebody that she loved. A történetben van egy szereplő, aki gyászol valaki, akit őt szeretett és meghalt. And this is what she says, and you can't feel grief unless you've had love before it. És azt mondja, hogy nem érzel gyászt, ha előtte nem volt benned szeretet. Grief is the final outcome of love. A gyász a szeretetnek a végső megnyilvánulása. Right? Would we be able to love without the possibility of feeling grief or emotional pain? Tudnánk valójában szeretni, hogyha nem éreznénk gyászt vagy érzelmi fájdalmat? So like, okay, let's assume little Johnny, I fall in love with this girl. Tételezzük fel a következőt. Kis Jancsi vagyok, és beleszeretek egy lányba. And it feels good, it gives me some pleasure. Jó érzés, örömet okoz nekem. But then she goes to study at the university in some other place. De aztán elmegy tanulni egyetemre valahol máshol. And I don't feel nothing. És nem érzek semmit. I don't miss her. Nem hiányzik nekem. Because there is no emotional pain caused by her absence. Mert nincsen semmiféle érzelmi fájdalom, amit az ő hiánya okoz. It's like somebody that dies, Valaki meghal, whom we loved, akit szeretünk, and we come to the funeral, és oda megyünk a temetésre, and we feel no grief, no emotional pain. We don't hurt at all after the loss. és semmiféle érzelmi fájdalmunk, gyászunk nem lenne. So
Was the love real? Was the friendship real? Or if we don't miss the person at all? Akkor a szeretet az valós volt? A barátság valós volt, hogyha nem érzünk semmi szomorúságot az ember iránt? You know, the threat of losing somebody is a very important part of the relationship that we have with this person. Valakinek az elvesztése egy nagyon fontos része annak a kapcsolatnak, ami volt nekünk ezzel az emberrel. It proves the worth, the value, the importance of this relationship to us, right? Az értékét, az, hogy mennyit ér, ezt fejezi ki ezzel az emberrel kapcsolatban, a szeretetet. So, okay, we feel no pain, no emotional pain after we lose somebody that was so dear to us. Ha nem érzünk semmi fájdalmat az iránt, akit elvesztettünk és kedves volt hozzánk, vagy szívünkhöz, If that was the case, how would that shape our relationships with other people? ha ez lett volna a helyzet, akkor hogyan változtatná ez meg a kapcsolatot a többi emberrel? Would close relationships like friendship and love even be possible? Lehetséges volna-e a szoros kapcsolat, a barátság vagy a szerelem? You know, we could speculate how that would be like, but this is a part of the reality that we live in. Találgathatunk azzal kapcsolatban, hogy ez milyen lett volna, de ez a valóság, amiben élünk. And it seems that, you know, the pain that we feel after losing somebody close, dear to us, actually proves the value of the relationship. És az a The fájdalom, importance of the amit relationship. érzünk valakivel kapcsolatban, az a fájdalom, amit egy szeretünkkel kapcsolatban érzünk, bizonyítja azt a kapcsolatot, azt a szeretetet, ami volt vele. So we have talked about this order when people cannot feel physical pain, and it puts them in many dangerous situations, and they usually die young. Ahogy beszéltünk, hogy milyen veszélyei vannak annak, hogyha valaki nem érezne fizikai fájdalmat, mert hamar és fiatalon meghalna. But there is also another condition when people don't feel emotional pain. És van egy másik olyan rendellenesség is, amikor valaki nem érez érzelmi fájdalmat. How do you call this kind of people? Hogy hívják ezeket az embereket? Szociopatok. Sociopathok, psychopaths. Ezek a right? szociopaták. It's a condition that disables these people from leading normal life and having normal relationships with other people. Ez megakadályozza ezeket az embereket, hogy normális életet éljen, és egészséges kapcsolatokat alakítson ki más emberekkel. So, you know, if we were God, we might maybe perhaps create a better world without pain. Talán, ha mi lennénk Isten, azt gondoljuk, hogy egy jobb világot tudnánk megteremteni, amiben nincsen fájdalom. But for now, I don't really think that that would be possible. De azt gondolom, hogy jelenleg ez nem lenne lehetséges. And yes, things are worse now after the fall of Adam and, you know, the entrance of sin into our lives. És persze rosszabbak a dolgok most Ádám bukásával, és hogy a bűn megjelent az életünkben. This is why there is much more pain, and a lot of this pain is completely unnecessary pain. És ezért sokkal több a fájdalom, és nagy része ennek a fájdalomnak felesleges. But, you know, even without the fall, you know, removing all the pain from human life, it doesn't seem like a good idea, really. Even before the fall? Even before the fall. De még az ember bűnbeesése előtt is eltávolítani minden fájdalmat az emberből nem tűnik jó ötletnek. And, okay, I know, there is this book called Revelation, Van ugye ez a könyv, a jelenések könyve, chapter 21, és a 21. fejezetben, and in verse 4, a 4. versben ezt olvasjuk. God says, Isten ezt mondja. no, John says, and János ezt mondja. And God will wipe away every tear from our eyes, from their eyes. És Isten majd letöröl minden könnyet a szemükből. There shall be no more death, Nem nor lesz több sorrow, halál, vagy nor szomorúság, crying, vagy sírás, and there shall be no more pain, és nem lesz többé fájdalom, for the former things have passed away. mert a régiek elmúltak. Well, what should we do with this? De mit kezdünk akkor ezzel az igeversen? Does it mean that in the future, after the resurrection, there will be no more pain? Az azt jelenti, hogy a feltámadás után nem lesz fájdalom? If that's the case, then why is there a pain in the first place, here and now?
De akkor a kérdés a következő, akkor miért van fájdalom most? Is it only caused by the fall of Adam and our sinfulness? Akkor a fájdalmat talán csak az Ádám bukása és a mi bűnös természetünk eredményezi? Well, yes, there is this word pain here. Igen, itt van az a szó, hogy fájdalom. But what's the actual meaning of this word? De mi ennek a szónak a valódi jelentése? If I remember well, it's the Greek word. I will find that out. Ha jól emlékszem, akkor ez a következő I will görög szó. explain it all to you, and then you will feel no pain anymore. És ezt elmagyarázom nektek, és akkor többé nem fogtok fájdalmat érezni. Ponos is the Greek word ponos. Ponos. A görög ponosz szó. And its basic meaning is hard labor. És ami ennek a elsődleges jelentése, hogy kemény munka, Toil, szenvedéssel teli munka, struggle. küzdelem. It can mean pain or suffering, Jelenthet fájdalmat vagy szenvedést is. but it comes across in the Bible very often with, for example, futile toil, futile De nagyon labor. gyakran a Bibliában ez a hiába való munkával egyenértékű. You know, it's like a mother is in labor, giving birth to a baby, Például egy anya, aki vajúdik és éppen egy babát szül, and as far as I know, it's kind of painful. és amennyire én tudom, állítólag ez nagyon But fájdalmas. even the Bible tells us that, a mother is willing to endure this labor, this pain, for the future joy of the new baby coming into the world. De a Biblia azt mondja, hogy egy asszony ugyanakkor képes elviselni ezt a fájdalmat, amiatt az eljövendő dicsőségért és örömért, amit egy új élet jelent. And we talked about Jesus dying on the cross, and we find the same idea in Hebrews chapter 12. És beszéltünk Jézusról a kereszten, és ugyanezt a gondolatot látjuk a Zsidók 12-ben. That Jesus endured the torment of the cross because of the future joy. Hogy Jézus elviselte a keresztnek a szenvedését az eljövendő dicsőségért, So vagy örömért. this toil or this pain that we read in Revelation 21, Ez a szenvedés vagy fájdalom, amit a Jelenések 21-ben olvasunk, the idea is that a mother is going through the labor of delivering a new baby into the world, hogy egy anya vajúdik, ahogy egy gyermekét megszüli erre a világra, only to deliver a dead baby. So it's a futile labor, right? You go through this labor, and yet there is no good fruit coming out of it. és hogy azért, hogy világra hozzon egy halott csecsemőt, ez a fajta fájdalom, tehát egy hiába való fájdalom lenne. That's, I think, the idea that John is talking about in Revelation 21. És erről beszél János meggyőződésem szerint a Jelenések 21-ben, hogy olyan lenne, it would be as though, As though. mintha egy anya végig megy a szülésen, de csak azért, hogy egy halott csecsemőt hozzon a világra, tehát hogy az a hiába való fájdalom, vagy hiába való küszködés, szenvedés, amiről ír a Jelenések könyve. Yes, probably delivering babies before the fall would have been less painful. Valószínűleg a gyermekszülés az bűneset előtt kevésbé lett volna fájdalmas, Although, the human body is what it is. de az emberi test az, ami. The pain connected with delivering babies is conditioned by the structure of our bodies, right? A gyermek születéssel járó fájdalom az a testünk felépítéséből következik. But in Revelation, the idea is more like, okay, we struggle, we endure, we work, we labor, we toil, we sacrifice, and nothing good comes out of this. De amiről ugye beszél a Jelenések könyve, hogy szenvedünk, küszködünk, dolgozunk, és semmi eredménye nincsen neki. And this is what Christ's death and resurrection actually changed in this world. És ez az, amit Krisztusnak a halála és feltámadása megváltoztatott. In 1 Corinthians 15, the longest chapter in the letter, where Paul talks about resurrection, Az 1 Korintus 15-ben, ami a leghosszabb fejezete ennek a levélnek, ahol Pál a feltámadásról beszél, this is how he concludes the whole chapter.
így fejezi be, vagy így foglalja össze az egész fejezetet. Well, at first he says that without the resurrection, our faith would be futile, Azt mondja, hogy a feltámadás nélkül a hitünk hiába való. pointless. It wouldn't Értelmetlen bring any volna. good fruit. Semmiféle jó gyümölcsöt nem hozna. And then at the very end, he says, therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your labor is not in vain in the Lord. Azt mondja itt That's 58. Azt mondja itt, hogy ezért testvéreim, szeretett testvéreim, legyetek álhatatosak, szilárdak, és mindig maradjatok meg a mi Urunk munkájában, tudva, hogy a ti munkátok nem hiába való az Úrban. And we also know that sometimes we need to sow in tears, És tudjuk azt is, hogy néha könnyek között kell vetnünk, but we do this, we want to do this because of the future joy of the harvest. de azért akarjuk ezt megtenni, mert tudjuk az eljövendő aratást. So this is the idea from Revelation 21. Ez a gondolat tehát a Jelenések 21-ben. Even if now and here we sometimes have to sow in tears, weeping, and it feels like labor, like hell almost, És mert amikor a feltámadás előtt most így kell vetnünk, könnyek közepette, és olyan ez annyira fájdalmas, mint akár maga a pokol, but yet we want to embrace it, endure it to the very end because of the future joy of the harvest, of the de good fruit mégis of the végig labor. csináljuk azért, mert tudjuk, hogy majd az eljövendő aratás azért bennünket, vagy az ad nekünk reményt. A young woman says, "Oh, I would like to have a baby, but I know that it will." I saw it on the movies that it's so painful to deliver the baby. Hogy egy nő azt mondja, hogy szeretnék egy babát, de láttam a filmekben, hogy ez mennyire fájdalmas dolog. It's almost as bad as going to a dentist. It's as bad. It's almost as bad. Majdnem annyira rossz ez, mint elmenni a fogorvoshoz. I feel you. But then, well, but baby, De baba, I will have my own baby. lesz egy saját babám? Maybe it's worth it. Talán megéri. And why are we talking about this? Because we are beszélünk talking erről? about what and how to do with our lives. Mert így tudjuk meg azt, hogy mit és hogyan éljük az életünket. If we embrace this Epicurean idea that whatever feels good is good, and whatever feels bad is bad, Hogyha ezt az epikureusi gondolatot követjük, hogy minden, ami fájdalmas, az rossz, és minden, ami élvezetes, az jó. like for example, studying for an exam, Például felkészülni egy vizsgára, right? Or saving money so that I can maybe be able to buy a shack, vagy esetleg spórolni, hogy tudjak magamnak venni egy where I viskót, could maybe possibly live with my future wife. ahol tudok majd a eljövendő feleségemmel élni. If we embrace the Epicurean idea, we will avoid all the situation that brings us pain and struggle and sometimes even despair. Hogyha ezt az epikureusi gondolatot követjük, akkor mindig távol fogjuk magunkat tartani mindazoktól a dolgoktól, amelyek fájdalmat, nehézséget vagy kétségbeesést We'll do eredményeznek. only this what brings us immediate satisfaction and pleasure. Csak azokat a dolgokat fogjuk végezni, ami azonnali jólétet és élvezetet és teljesedést ad. This is the surest way to destroy your life. De ez a legbiztosabb útja annak, hogy tönkretedd az életed. Because any good things come through labor. Mert minden jó dolog a munkán keresztül jön. Well, yes, sometimes it's more important to work smart rather than hard. Igen, néha jobb okosan dolgozni, és nem keményen. But working smart is actually working hard with just a different part of your body, right? Gondolkodva dolgozni, ugyanúgy munka, csak a más testrészeddel végzed el. I think that the brain needs at least as much calories as your arm when you chop the wood. Azt gondolom, hogy az agyadnak legalább annyi kalóriára van szüksége, mint a karodnak, amikor fát vágsz. Well, if you do some hard, deep thinking, Hogyha komoly, mély gondolkodást végzel. or studying. So Vagy anyway, tanulást. the Bible presents a much better way for us. Yes, it includes labor and pain and suffering. Igen, a Biblia egy egészen más utat mutat nekünk, amiben van fájdalom, munka, szenvedés, But we don't have to do this all in vain.
De az a lényeg, hogy ezeket nem hiába valóságért csináljuk. You know, this is the actual choice that we stand before. Ez a választás, ami előttünk áll. We will have to labor and toil and suffer whichever path we choose. Így is, úgy is szenvednünk, dolgoznunk és küzdködnünk kell. But at the end of one, there is no good fruit De az of egyiknek any of this. az egyik kimenetele az, hogy nincsen jó gyümölcse neki. The other path will take us to a place where we will enjoy the good fruit of all this labor. A másik viszont azt mutatja meg, hogy meg fogjuk tapasztalni ennek a munkának a gyümölcsét. It will feel good a little bit later, Talán kicsit később lesz jobb, but nobody will take away this joy from us. de senki nem veszi el tőlünk ezt az örömöt. And this joy will be so much more greater and more glorious És ez az öröm sokkal nagyobb és dicsőségesebb than lesz, the immediate satisfaction of the easy, pleasant path. mint a könnyű, de élvezetes rövid út. Okay, we'll continue Ezt folytatjuk sometime in the future, valamikor a jövőben, and we'll talk. We'll be more technical next time about és akkor what and how to do. sokkal inkább belemegyünk majd a részletekbe. Can you pray? Yes. Mennyi atyánk, áldunk és magasztalunk téged, és köszönjük, Urunk, hogy tanítasz bennünket a fájdalom és annak az értelmére. Köszönjük, Urunk, hogy egy ilyen világot teremtettél meg, ahol, ha benned bízunk, akik benned bíznak, azoknak munkája, szenvedése, küszködése nem hiába való. Kérünk, Urunk, hogy erről ne feledkezzünk meg, ne csüggedjünk el, és lássuk azt, hogy ez is az az út, amelyet te nekünk elkészítettél. Kérünk, hogy így hallgass meg bennünket Jézus Krisztus nevéért. Ámen. Mi atyánk, ki vagy a mennyekben, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Ami mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsáss meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk azoknak, akik ellenünk vétkeztek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg minket a gonosztól, mert tiéd az ország, és a hatalom, és a dicsőség. Mindörökké. Ámen. Amen. So I shall go, right?